Sziasztok, Zsolti vagyok, és most egy Sportheads futballt szeretnék bemutatni új játékkal, és igen, ezzel az emberkével leszek. Az a lényeg, hogy egymás hálójába, vagy a másik hálójába kell, az ellenfél hálójába kell juttatni a labdát, de úgy, hogy te közben ne kapjál gólt, és így körülbelül 5 másodperc alatt, nagyon menő. Gratulálunk. És ez csak úgy random bedobja, hogy most, jaj, mindjárt. Juhu, slow speedje van. És igen. És bement. Ennyit még a játékról, hogy space-szel így lehet rugni, mint ahogy jobb oldalt lábamat látjátok így rugni, de nem kötelező, úgyhogy bakker. Meg vannak olyan epic képességek, mint hogy most nagy lett ez a kerekfejű emberke. Ilyet is bírok. Eltört a lába. Amikor így ilyen bakker. Olyan van, hogy piros, akkor az neked, hogyha belövöd, az neked rossz, hogyha zöld, akkor a másiknak. És nem baj, eltört a lábam, de menő. És így nem bírok rúgni, nyomom a space-t, így, ha halljátok, nyomom a space, de mégse. És akkor csávónak mindjárt visszatörik, vagy így jó lesz, vagy mi. Ja, és itt ez mind a kettőnknek rossz is, jó is lehet. De feladom nagyon-nagyon labdát, vagy nagyon-nagyon. Jaj, ne! Menj már rá, meg akarom mutatni milyen. És ilyenkor ilyen dead ball lesz, tökre nehéz szerintem így. Mármint, hogy ahhoz ki... 4-2, vagy 4-3, 4-4-2. És akkor most erről szeretnék egy idézőjelbe végigjátszást, mert ez nem olyan hosszú, és nem olyan, mint egy FIFA, vagy egy, a FIFA-nak nincs is vége, mondjuk egy South Park, vagy értitek? Sticky of the Trash. És szerintem, 10 percesek lesznek a videók, mert Bandicam-mel veszek, de egyet nem értek, hogy kell feltenni YouTube-ra videót, mármint, hogy nem az, hogy most jaj! Hát ez szívás. Csak felén pattanna már egyszer. Ez nem szívás. Most felén pattan és befejelne, figyeljétek meg. Nem baj, akkor figyeljétek, és visszajön. Hát nem, már ez a fejemre ment. De nagy fejes. Nagyon szép. 2 másodpercet még rúgnék, és fejelnék egy gólt. Szóval full time, nem érdekel. Nem baj. Rúd búl valaki, ez a pákó gyerek. Rasztahajú. Figyelj, mögött elmegy. Nem. Az baj, nem gyors az emberünk. De ez ember. Hát ez nagyon szívás, mondhatjuk úgy. Igen, ez olyan szívás. Plot. Jaj.